Ebben a videóban megmutatjuk nektek Amerika tökéletes városát. Elmegyünk egy igazi bika rodeóra. Megkeressük a tengeri teheneket. Beülünk egy airboatba és száguldunk a mocsárban. A végére pedig megérkezünk a mocskos délre. Meg is érkeztünk ide Kossuthville-be, ezt a települést ugye Kossuth Lajosról nevezték el, az 1920-as években alapult, amikor idejöttek a magyarok a floridai paradicsom ígéretével, és letelepedtek ide. Mára már nagyon elhagyatott lett, végigmentünk több utcán is, elhagyatott házak vannak, de viszont a magyar utcanevek a mai napig megmaradtak. Ilyen például a Pinter Street és a Németh Street. Ezt egy köztes megállónak terveztük, így Orlandóba menet. Gondoltuk, ez is érdekes lehet a számunkra, mi magyarok számára, hogy van itt egy igazi magyar település is. A köznyelv már Keyville-ként emlegeti. Itt van egy 1963-as emléktábla, ahol még a teljes neve van kiírva, és ez pedig a sheriffnek az irodája. Nem hiszem el, már megint mókusozik. Ott van ő, az egyik mókus, és ott a másik mókus. És nézi a két mókus egymást. A magyarok által híres Kossuthville után megérkeztünk ide Celebrationbe, amit nem a magyarok alapítottak, de viszont Walt Disney megálmodta a tökéletes Amerikát. Az 1990-es években épült ez a tökéletes város, Disney tervei alapján. Híres, tökéletesen karbantartott utcáiról, egyedi tervezés alapján készült házairól, ez itt maga az idilli környezet, a tökéletes Amerika. Ez itt a postahivatal, minthogyha egy filmbe csöppentünk volna vele, úgy érzi magát az ember. Fantasztikus! Te meg mit vigyorogsz? Láttátok ti is ezt a filmet, ahol mindenki ilyen happy, minden tökéletes? Na most én úgy érzem itt magam. Hadd mutassam be Joannát! Szervusz, Joanna! Ez annyira mű, de olyan jó érzés itt lenni, nem tudom, olyan tényleg szépek az utcák, nagyon rendezettek a füves területek, a fák, és ott van lent egy tó is, gyertek, nézzük meg! Gyertek csak! Itt végig sorba ki vannak téve a hangszórók, és nagyon happy zene szól arról, hogy milyen boldogok vagyunk. Gyönyörű idő van, ide ki lehet ülni, vannak kitéve székek. Én meg keresem azt a teknőst, előbb itt volt kinn a fejem. Igen, és ki van írva, mi van kiírva? Hogy nem szabad ne őket. etesd az aligátort. Ja. Úgyhogy Tomi, ne etesd az aligátort. Jó, nem etetem. Hát gyerekek, nagyon jó itt az árnyékba, a padon ücsörögni, a tavat nézni, a madarakat. Hát azt hiszem, hogy Disneynek sikerült összehoznia az igazi, álomszerű amerikai kisvárost. És itt van a kisvárosról elnevezett hotel is, ami szintén nagyon idilli. Itt van egy ingatlan iroda, és nézzük meg, hogy mennyibe kerül itt a mesebeli Amerikában egy ingatlan. Az idilli hangulat. Hát van 700 000-től egészen 3.450.000, az a legdrágább, az ott. Iszok egy kávét, egy ilyen nyálat, megkóstolom, hogy mi a szezonális shaken espresso. Nem szoktunk sűrűn a Starbucksba menni most, sőt mondhatni, hogy egy évben egyszer-kétszer maximum, de most nagyon megkívántuk, és egy ilyen pisztáciás lattét választottunk. Amúgy az ilyen kávék olyan 5 és 10 dollár között mozognak. Elindultunk, hogy benézzünk most
Celebration-nek a külváros részébe, a gyönyörű házakra vagyunk kíváncsiak. Megérkeztünk Disney Springsbe, nagyon kíváncsiak vagyunk rá, hogy ez milyen. Ez egy szórakoztató központ tulajdonképpen, ahol tele van éttermekkel, üzletekkel, természetesen minden a Disneyhez kapcsolódik, teljesen ingyen körbe lehet nézni. Mi azért jövünk el ide, mert a parkba nem fogunk bemenni, mert már voltunk Párizsba, és ide már nem szeretnénk bemenni, de viszont erre nagyon kíváncsiak vagyunk. Maybe I'm going crazy, can't catch a break lately, and I just wonder what you gotta do, what you gotta do. A parkolóházból egy hídon lehet átjutni, és már itt is vagyunk Disney Springsbe. Először egy biztonsági ellenőrzésen mentünk végig, szerencsére nem volt nálunk nagy táska, így nyugodtan bejöhettünk, és mint mondtam, ez teljesen ingyen van. Itt van az első üzlet, egy Star Wars-os, ide bemegyünk. Aki csak szuveníreket szeretne venni, annak ez a Disney Springs, ez tökéletesen elég. Nem kell külön ahhoz befizetni a parkba, hogy üzletekbe bemehess, illetve kipróbálhass éttermeket. Nem csak a kicsik és a nagyok, hanem az állatbarátok, az állattartók is megtalálják itt maguknak a megfelelő Star Wars-os szuvenírt. Ilyen például ez az összehajtható utazós kutyatál, vagy éppen a kutyalabda, és a kutya ágy is megtalálható itt. Nézzétek meg, milyen jó kis keverőtál, ezt nem a fejünkre kell tenni, hanem megkeverhetitek benne a salátát, vagy szervírozhattok is akár. Ez olyan, mint az IKEA-s, csak körülbelül 10-szer annyiba kerül, mert $75. A kicsik megtalálják a szórakozásokat ezzel a kis vasúttal, aztán van egy csomó étterem, üzlet, és természetesen mellékhelyiség is. Nekem ez, hogy itt vagyunk, körülbelül ugyanolyan élményt nyújt, mint Párizsban a Disneyland, annyi, hogy itt nincsenek attrakciók, de viszont ugyanúgy van berendezve minden. Van cider is. Jó hideg csapolt cider, nézd csak. Ott voltunk már benne egy csomó ilyen szuvenírüzletbe. Annyira gincses az egész, meg nézzetek itt körül, itt már ruhamárkák is vannak, és nagyon brutál mű, nagyon. Van itt egy hatalmas nagy tó, itt van a Nessie is, ott vannak a hotelek, különböző kávézók meg éttermek, például a Rainforest, amivel először San Antonióba találkoztunk. A másik oldalon pedig egy gőzhajó. Van itt olasz étterem, aztán tengeri herkentyűs étterem, úgy van megcsinálva ez a gőzhajó. Egyszerűen fantasztikus, hogy mennyi választási lehetőségetek van, ha csak ide jöttök be, akkor is. Nekem eddig ez a díszlet tetszik itt a legjobban, ez ilyen tóparti, tengerparti, vagy akár óceánparti hangulatnak is elmegy, és nagyon tetszik. Nézzétek meg, itt vannak kis autók, ezeket a kis autókat ki lehet bérelni, és ezen a hatalmas nagy tavon lehet menni egy kör. Nézzétek csak, most érkezik vissza egy.
este pedig ezeket a lámpákat begyújtják, és hát biztos, hogy nagyon jól néz ki. Ez itt Orlandóban az Eola Park, ahol van egy tó, és rengeteg állattal találkozhattok, mint például ezekkel a hosszú csőrű madarakkal, nem tudom, hogy mi a nevük, hogyha ti tudjátok esetleg, akkor írjátok le nekünk kommentbe. A város központjában vagyunk, és Orlandó erről is híres, hogy rengeteg tematikájú park van itt. Velünk szemben ott van az üzleti negyed, mert nem csak a tematikus parkoknak a fővárosa, hanem rengeteg high-tech cég van itt, és rengeteg szórakozásra alkalmas lehetőség is. Ott jön a Tesa. Nagyon szépek vagytok. Nézd meg itt is mennyi madár van kitéve a madaraknak még automata is, szóval lehet őket etetni. Van itt legalább 5 különböző fajta madár. Itt vagyok a hattyúk előtt, és itt a bokorban pedig ott vannak a tojások. Oda rakták a madarak a tojásaikat, közben itt kapják mögöttem a salátát, és annyira jó itt sétálni, a belvárosban vagyunk, és gyönyörű, napsütéses idő van, csak jössz ide ki, vannak itt futók, vannak itt sétálók, mennek csak itt körbe, meg lehet kerülni a tavat, és élvezed az életet. A tematikus parkok miatt, a SeaWorld miatt, az akvárium miatt évente több mint 75 millió turista látogat el az egyik legnagyobb floridai városba, Orlandóba. The buzz on my favorite song is playing in a Broadway bar. Then you walk in and you're all alone, the hottest in the room by far. And you look up and our eyes lock and my heart falls straight out of my chest, baby. Your lips and your sweet smile, let me kiss it till I die. For the rest of our lives, yes, you and me were meant to be. For the rest of... Megint pipihusit kívánt a gyomrunk, így eljöttünk a mögöttem látható étterembe. Ez Arkansas államból származik, 2003-ban nyitotta meg az első éttermét ott Arkansasban, és ez az étterem is vadió itt Sarasotában, úgyhogy most ezt fogjuk kipróbálni, ami azért különleges, mert legalább 19 féle szósz található itt. Ugye ez is egy csirkeétterem, és minden ízlésnek megfelel a szósz, minőségi és nagyon friss alapanyagokból dolgoznak, ezt fogjuk megkóstolni, az étterem neve pedig Slim Chicken. Gyertek velünk! Kijöttünk és elfogyasztottuk ezeket a nagyon finom húsikákat, meg krumplit, volt hozzá 2 darab fokhagymás tószt is, és az előbb rosszul mondtam, nem 19, hanem 17 házi szószuk van, és mi egy mézes barbecue szószt választottunk, és azzal lettük meg. Nagyon finom volt, emellett pedig a menüben jár egy közepes üdítő, amiből még mindig van. Tegnap a Slim Chickenbe zártuk a napunkat, nagyon finom volt, nagyon ízlett, talán egy kicsit KFC-s beütése van, mert borsosabb volt a
csirke, és nagyon-nagyon friss, úgyhogy tényleg nagyon jó minőségű. Lehet, hogy ma is oda fogunk majd menni enni. Tényleg kifogástalan volt. Nem vagyunk a gyors éttermeknek a hívei, otthon nem is igazán szoktunk ott enni, de ez tényleg jó, úgyhogy próbáljátok ki ti is, hogyha van rá lehetőségetek. Sziasztok! Kíváncsiak vagytok Thomas Edison és Henry Ford téli lakjára és a botanikus kertre. Utána van kedvetek velünk belevetni magatokat a mocsárvidékbe? Ha igen, akkor tartsatok velünk ebben a kalandban is. Megérkeztünk Fort Myersbe, leparkoltunk itt már a nyaralónál, és most menjünk be, nézzük meg, hogy lehet ide bejutni és megnézni. Ott jöttünk be azon az oldalon, és már akkor láttuk itt ezeket az érdekes fákat. Mindjárt megtudjuk pontosan, hogy mik ezek. Nagyon szépek. Úgynevezett banyan tree, banyánfa, jól mondom, banyánfa, aminek az ágaiból kinőnek ezek a léggyökerek, és ahogy elérik a földet, meggyökeresednek, és hogyha benézünk ott van a főgyökér, amire ki is van írva, hogy az ott a főgyökér. Illetve, bocsánat, rosszul mondtam, az ott a főtörzs, amiből kinőtt a fa, és ezek a fák Ázsiából származnak. Thomas Edison olyan szoros kapcsolatban állt Fort Myers-szel, hogy megvásárolta 1885-ben ezt az ingatlant a nyugodt környezet miatt és a természet közelsége miatt, ezután pedig jött ide Ford mellé, amit majd szintén meg fogunk nézni, azt az épületet. Ma Henry Ford és Thomas Edison nyaralója nyilvános múzeumként működik, ahol meg lehet csodálni a laboratóriumot is, meg a botanikus kertet. És itt is van egy botanikus kert, ugye, amit láttunk, illetve árulnak növényeket is, gyönyörű szép növényeket. Ugye Ford az autóiparnak az úttörője volt, ő alapította a Ford Motor Company-t, és ő szabadalmaztatta a futószalagos autógyártást. Edisonnak pedig több mint 1000 szabadalma volt, mint például az izzólámpa és a fonográf, ő alapította a General Electric Company-t. Nézzétek, itt vannak a kis kókuszdiók, ott fölül pedig a nagyok, azok már érettek. Nyami. Thomas Edison és Henry Ford rezidenciáját egy ilyen tipikus amerikai kerítés választja el az úttól, és hogyha oda beszeretnétek menni, és közelebbi betekintést szeretnétek, hogy milyen volt a téli lakjuk nekik, akkor $25 kell, hogy kifizessetek per fő. Ez itt nagyon fontos, hogy ne legyen génmódosított, és ezek a magok nem génmódosítottak, lehet, hogy egy picit drágábbak, viszont ez sokkal egészségesebb, de erről majd készítünk nektek egy másik videót. Gondolkodom, hogy vegyek a karkötőt, és mondjuk egy pingvint figyeljek, hogy merre mozog, hiszen lehet itt olyan karkötőt venni, aminek a QR kódját, hogyha beszkenneled, akkor tudsz egy állatot figyelni, hogy éppen merre jár, és ezzel jótékonykodsz, és támogatod ezt a non-profit szervezetet, viszont itt most a magoknál, ahol vagyunk, arra lettünk figyelmesek, hogy ki van írva, hogy no GMO, tehát nem génmódosítottak ezek, ami nagyon fontos itt Amerikában, hiszen itt engedélyezett a génmódosítás, és ezek nem azok, ezek igazi, természetes magok. De majd erre visszatérünk, készítünk erről is egy új videót. És akkor most gyertek velünk tovább a mocsáron keresztül az Okeechobee-tó irányába. Fort Myers közelében vagyunk most, a Meneti Parkba, azaz a vizitehenek parkjába, ahol megfigyelhetjük őket természetes környezetükbe. Ide szoktak feljönni, amikor hideg van, mert itt van egy melegvízű forrás, amit ők imádnak. Parkban vannak kilátóteraszok, ahol meg lehet őket figyelni, és most 2-kor fog kezdődni egy program, nagyon kíváncsi vagyok rá, mert úgy hallottam, hogy ezek a vizitehenek nagyon kis aranyosak, és amikor esetleg velük úszol, akkor még oda is mennek, és így a arcodban néznek. A belépés az teljesen ingyen van, a parkolásért viszont fizetni kell, $5 per nap. Itt vannak a vizitehenek, szépen lustálkodnak, meg lubickolnak a vízben. Az előbb itt az egyik az fel is jött, és akkor levegőt vett,
de rögtön visszament a vízbe. A víz hőmérséklet körülbelül 80 Fahrenheit-os, és ezt a hőmérsékletet kedvelik ők a legjobban. És ezek az állatok hasonlóak, mint az elefántok. Ugyanolyan mancsuk van, ugyanolyan táplálékokkal táplálkoznak, növényevők, és a kicsinyeiket pedig nagyon sokáig nevelgetik. Lehetőség van itt kajakot is bérelni, csak ilyen vezetett túra keretében lehet sajnos, úgyhogy viszonylag kötött az egész. Ezek a fák itt mangróvefák, és itt nem csak vízitehenek, hanem aligátorok is megtalálhatóak a vízben. How'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. És most, hogy megjelentek a kajakozók, a kis aligátor lebukott a víz alá, és elrejtőzködött, hiszen mások jelenlététől tartózkodnak, mivel ezek vadállatok. És természetesen itt a Manatee Parkban nem csak vízitehenek és aligátorok vannak, hanem kígyók is, mint az előbb láthattátok, hiszen Floridában vagyunk, ezt ne felejtsétek el. Érdemes nem csak a földre, hanem a fejetek fölé is figyelni, hogyha ilyen szabadtéri parkban sétáltok, hiszen kígyók nem csak lent, hanem a faágokon is lehetnek. És az előbb még vadnyúl is volt ott, hát én nem gondoltam volna, hogy itt most nyulat fogunk látni, de láttunk. Így nézd ki egy vízitehénnek a csontváza, és körülbelül másfélszor akkorára megnőtt, mint egy átlagos ember. I think I lost myself, I think I lost it all. You know it's true, I've been thinking about you. You made me feel so safe right when you told me you were mine. But I'm too late, I can't undo my mistakes. The time's run out and I'm left standing wet here in the rain. The same cloud hanging over my head. God, I wish you Megérkeztünk az Okitubi tóhoz, ami indián nyelven annyit jelent, hogy nagy tó, és tényleg hatalmas ez a tó. Ide jönnek az emberek egy kicsit kikapcsolódni, rengetegen horgásznak, és sok kempinget is láttunk. A fiataloknak is van külön kemping, és a nyugdíjasoknak is, ahova véletlenül be akartunk menni. Az volt a kempingnek a neve, hogy ez itt a túra vége. Hát nem tudom, hogy most itt ez milyen értelemben szól, mivel nyugdíjas kemping. Lehet, hogy egy kicsit poénosra vették a figurát. Itt is, mint minden tó körül, Floridában figyelni kell az aligátorokra, meg a kígyókra. Ki is volt írva, úgyhogy csak óvatosan. It feels the same. The days goes on, but that's okay. Why can't you stay right here with? I said right here with me. I'm cutting down the wires. Ez pedig itt már Arcadia, és egy árkád alatt megyünk. Ez itt mögöttem egy antikvárium volt, amiből nagyon sok található itt az Oak Streeten, hiszen ez itt a főutcája ennek a kisvárosnak, ami a valódi, igazi, klasszikus Amerikát tükrözi, de miért is mondom ezt? Ez itt a történelmi belváros ennek a kis amerikai városnak. Hogyha megnézitek, az épületek régi épületek, viszont 1905 után épültek, hiszen a város 1905-ben egy hatalmas nagy tűzvét szenvedett, aztán az itt lakók az egészet újjáépítették. Ez például itt nagyon aranyos, hogy a kutyának ki van téve víz. De ez mindenhol így van. Ahogy meglátják a kutyát, azonnal hozzák a vizet. És nem csak víz van kitéve, hanem gyere csak közelebb. Doggy Library, ki van írva, van itt a kutyának labda, és van még, nézzétek csak, még fadarabot is ide tettek, és akkor ide van írva, hogy nyugodtan elviheti a kutyád, játszhat vele,
de hogyha esetleg valakinek van egy fadarab a kezébe, akkor ide nyugodtan leteheti. Hát ilyet még nem láttam, ez tök aranyos. Hát látjátok, ez az igazi klasszikus, valódi Amerika, ez az amerikai vendégszeretet, és nézzétek csak meg, itt lehet elvenni krétát, és ide a járdára mindenféléket lehet rajzolni. Hát ez annyira fantasztikus szerintem, hogy így gondolnak a járókelőkre, próbálják ide csalogatni az embereket, hogy jól érezzék magukat. Hát átjöttünk az utca túloldalára, és ugye említettem, hogy van egy pár antikvárium itt, hogyha esetleg a nagymama kredencét a táskátokban tartjátok, akkor azt ide beadhatjátok, hiszen itt biztos, hogy lába fog kélni. Egyszer nagyon jó lenne bemenni egy ilyen helyre, kíváncsi vagyok, úgy körülnéznék, hogy mik vannak itt. Sajnos ez már zárva van, túl későn jöttünk. Stranger to my lips, the neighbors gave me a side eye, like I was blind. Oh yeah. 9 to 5 was my dad's advice. Nézzétek csak, mi meglepő, itt egy újabb antikvárium, viszont ő nem csak csecsebecsékkel és régiségekkel, hanem növényekkel is foglalkozik, amit ide kitett az ajtó elé, és ezeket meg lehet vásárolni még akkor is, hogyha éppen ő zárva van. Viszont ezeket nem lopja el az utcáról senki. Basszus, itt tényleg az összes üzlet itt a főutcán antikvárium, ez is az. Ez pedig itt mögöttem, ez a rózsaszín fehér, az 1920-as években art déco stílusban épült árkád. És itt pedig egy tök jó kis kávézó van, lehet könyvet olvasni, amit akár valamelyik antikváriumban megvetted. Vagy ha még nincs, akkor itt a szomszédban ugyancsak egy antikvárium, és vehetsz magadnak egyet. Tudsz ott valaki? És elérkeztünk a legizgalmasabb helyszínünkhöz, ez itt mögöttem az Árkádiai Operaház, ami azért különleges, mert szellemjárta, paranormális jelenségek történtek itt, a legendák szerint, ezért idén áprilisban is lesz egy szellemtúra. A pontos történetét ennek sajnos nem tudom, de hogyha titeket érdekel ilyen túra, akkor gyertek el és hallgassátok meg, biztos nagyon izgalmas. A hangulat fokozásáért este tartják, és ahogy így ránéztek az épületre, azért olyan üresnek tűnik, olyan félelmetesnek, hogyha üres lenne az utca, lehet, hogy még egy kicsit félnék is. Egy antikvárius, az operaház úgy néz ki, mint a ki lenne halva, viszont itt van egy lépcső, ahol fel lehet menni, és még élő zene is van fönt. Ez az! Megvan a jegy! A tegnapi videót Árkádiában fejeztük be, és most eljöttünk újra ide, a Joshua Citrus Farmra. Ez egy családi vállalkozás, ami 1987 óta működik, itt meg lehet nézni a narancsokat, akár még mi is leszedhetjük a fáról, és van nekik saját termelői piacuk, ahol árulnak narancsot, citromot, meg amit még itt ezen a hatalmas nagy területen termesztenek. Nézzük meg akkor a termelői piacot, és akkor megkérdezzük, hogy van-e arra mód, hogy közvetlenül a fáról is leszedjük a narancsot. Na, mit találtál? Ez egy ilyen utazós citromfacsaró, vagy narancsfacsaró, de jó lenne egy ilyen nekem is. Vannak itt az itt termesztett citromból és narancsból, valamint grapefruitból különböző házi szószok, van fűszersó, ezt is itt termesztik meg, ez tök jó. Természetesen nem csak szószok vannak, hanem vannak házi mézek különböző kiszerelésben, ugye mert a méhek jönnek a fának a virágaira is, és ők itt megtermelik maguknak a házi mézet. Ugye korábban szó esett arról, hogy hol tudtok génmódosítás mentes, természetes, jó minőségű alapanyagokat vagy termékeket vásárolni. Ilyen például ez a piac is, ez a termelői piac, ahol különböző házi, friss,
és jó minőségű termékeket tudtok vásárolni, fűszereket, mézet, friss zöldséget, gyümölcsöt, ezt fogjuk most nektek megmutatni. Van itt frissen facsart narancslé, tényleg nagyon friss, és házi tojás is. Valamint, hogyha itt szeretnétek az általatok megvásárolt narancsot kifacsarni, akkor nézzétek csak, ide van készítve egy narancsfacsaró is. És hogyha megnézitek a termékeket, a címkén olvasható például, hogy minden, ami ebben van, az természetes. Itt készült a farmon. Ti próbáltátok már a narancsízesítésű popcornt? Mert én még nem. A mai napon szed magad citrom van, úgyhogy itt körbe lehet nézni, és saját magunknak le tudjuk szedni a legszebb citromokat. Hétvégén pedig szed magad narancs lesz, ott a másik oldalon, majd oda is el lehet nyugodtan sétálni. Azt mondta a hölgy, hogy körülnézhetünk, de nézzük meg először a legszebb citromokat. És látjátok, itt vannak a kis citromok, itt vannak a virágok, és jönnek a méhecskék, és gyűjtik a nektárt, és így készítik el azt a citrusos mézet, amit az előbb mutattunk nektek. És ugye Floridában itt rengeteg volt a mocsaras terület, ezeket a területeket lecsapolták, és azért van itt most termőtalaj. Vízelvezetés úgy zajlott, hogy csatornákat építettek, és zsilipekkel próbálták szabályozni a víznek a mennyiségét, utána pedig kiválasztották a megfelelő termőterületet, és letelepítették a fákat. Florida éghajlata ideális a narancstermesztéshez, nagyon sok a napsütötte órák száma, és az éghajlat is megfelelő. Az esőzés pedig hozzájárul a fáknak a növekedéséhez. A betakarítást általában kézzel végzik, ami novembertől májusig tart. És ne felejtsük el, hogy szinte az egész Egyesült Államokat ez az állam látja el naranccsal. A narancsok közül a Valencia az főleg kedvelt a narancslékészítéshez, a nável pedig inkább enni szeretik. A citromfajták közül pedig a Tahiti és az Eureka a kedvelt fajta. Nagyon sok amerikai jön ide körülnézni, ők is inkább ezeket a génmódosításmentes termékeket keresik, a frisset, amit a boltban sokszor nem kapsz meg. Ugye a Merci említette a citrusfajtákat, narancsfajtákat, ilyen például a Valencia, amely majd csak március közepétől május végéig fog érni. Viszont most van a szezonja a Navel és a Hannibal típusú narancsoknak, illetve most van vége a szezonjának. A Navel az novembertől január végéig, a Hannibal pedig csak januárban érik, és ezeket is meg fogjuk kóstolni. A Hannibal egyébként nagyon különleges fajta, hiszen grapefruit, mandarin és narancs keresztezéséből született. Kezdjük akkor el a citromszedést. Itt is van egy pár élet. Úgy vettük észre, hogy itt a belső ágakon vannak inkább az érettek. Gondolom innen már leszedegették, úgyhogy most kénytelen vagyok ide benyúlni és letépni. Ezt nézd! Átjöttünk a másik sorba, mert itt sokkal több van. Van olyan itt is, ami már túlérett, a héja már száraz, van rengeteg ilyen kis picike, ami még nem érett meg, és én kinéztem magamnak egy citromot, ott van fönt. Most nekem az a legszebb, úgyhogy nekem az kell. Ugye a piszkos munkát mindig nekem kell elvégeznem. Nem piszkos munka, hanem azt mondtad, hogy szívesen segítesz. Ő kinézte, én meg leszedem. Ezt akarta, ezt nézte ki. De fantasztikus illata van. Ugye ezekben az a jó, hogy nincsenek ezzel az imizalillal, vagy ezzel a mindenféle anyaggal lekezelve, szóval ezt simán bele tudom tenni egy süteménybe is, hogyha lereszelem. Fantasztikus illata van. Kérem. Tessék. Ez már jó érett. Nagyon finom illata van. Most én nézek ki neked egyet, amit te leszedsz nekem. Vagy kettőt. Vagy itt vannak ilyen kisebbek, vagy pedig itt ezen a felén vannak szép érett szemek. Melyiken?
Itt nézd, itt egy szép. Elbújt. Ezt nézd. Whenever I'm with you, I am alright. There's something about the way you make me feel inside. I'm counting down the days till we fly away. Heading to the sun, only you and me. Annyira tűz a nap, olyan jó idő van, hogy fel kellett vennem a kalapomat, és bejöttünk egy másik sorra. Ezen a soron például mini narancsok vannak, ezek biztosan nagyon finomak. Nézzétek meg! Jó édes lehet. Itt pedig most még tovább jöttünk, és itt már érik a márciusi narancs, nézzétek meg, még tiszta zöld az egész, viszont vannak már sárgásabb példányok is. Ezeket még sajnos nem lehet leszedni, mert éretlenek. Most találtunk egy olyan sort, ahol mandarin van. Nézzétek meg, milyen szép. Friss mandarin. Rengeteg soron, több száz hektáron ilyen citrusfélék vannak ültetve. Mandarin, grapefruit, citrom, különböző fajta narancsok, különböző fajta citromok. Hogyha a nyugati részén jártok a floridai félszigetnek, akkor mindenképpen látogassatok el egy ilyen gyönyörű szép farmra, ígérjük, nem fogjátok megbánni. Elvettünk egy ilyen szütyőt, és ezt fogjuk teletömni minden fajtából kettőt. Ez itt a nável. Ez itt a Sugar Bells. Ez szerintem nagyon édes. Ebből elveszek 3. Ez így néz ki. Ilyen kis pici. Ez pedig itt a Red Navel. Ez így néz ki. És mindegyik narancs jó hideg. És ez pedig itt a Honey Bell, amire a leginkább kíváncsi vagyok. És akkor megvannak itt a háztáji dolgaink, veszünk paradicsomot is, hiszen azt is itt termelik, és meg fogjuk kóstolni. És itt van fagy is, mi narancsos fagyit kértünk, megkóstoljuk, hogy milyen. Na srácok, ez igazi narancsból van, nagyon finom. Kellemes, krémes, nem cukros, narancsízű. Neked hogy ízlik? Isteni. Én meglepődtem, hogy ilyen. Nagyon finom. Ezt nem lehet abba hagyni. Amúgy ami tök jó, hogy a töltsért te választod ki, hogy ilyen ostjába kéred, vagy sima töltsérbe, vagy ilyen kis pohárkába, ezért nem kérnek el plusz pénzt. Ez is milyen jó már. Ma megint becsekkoltunk valahova, de azt nem mondjuk el hova, az majd csak holnap fog kiderülni, úgyhogy így elkezdtünk szervezkedni. Több videó is készül ma, meg készülődünk a következő programokkal is. Nektek, meg magunknak. Folyamatosan mutatták nekünk az útról, hogy ebbe a hatalmas parkolóba pontosan hova kell, hogy megálljunk, hiszen megérkeztünk a Palmettói Bica Rodeóra. Az az épület, a Rodeo épülete, oda fogunk bemenni, de előtte itt megnézzük, hogy előtte milyen standok vannak kint. Soroljatok, itt vannak a trélerek már, és itt a stadion vagy az aréna előtt pedig itt vannak a standok, hiszen az amerikaiaknak muszáj ennie és innia is mindig. A texasi kalapomat nem hoztam el, hiszen nem úgy készültünk, hogy Bica Rodeóra jövünk, de úgy látom, hogy van bőven választék, ha akarnék, tudnék venni is. Texasban ugye nem sikerült elmennünk Bica Rodeóra, de most itt Floridában végre itt vagyunk, kerestük nagyon itt is a helyet. Péntek van, ma kevesebben vannak, mint holnap. Elvileg állóhelyünk van, de talán még le is tudunk ülni. A jegyünket online vettük meg, mindent online intéztünk, a parkolásért kellett most készpénzbe egy 10-est fizetni,
és ennyi. Most pedig nézzük körbe, hogy milyen standok vannak. Örülünk, hogy végre meg tudjuk ezt is nektek mutatni, hogy milyen egy igazi amerikai rodeo, milyen amikor ide összejönnek az emberek, esznek, isznak, élvezik a műsort, és jól érzik magukat. Így néz ki az aréna, ugye itt középen lesz a rodeo, és onnan szemből fogják kiengedni a bikákat. Mi más tennénk, mint hotdogot és marhahúsos szendvicset, illetve sült krumplit. Lássuk, hogy hogy fog kinézni, reméljük, hogy nagyon finom lesz. Egyébként egyáltalán nem drágább itt, mint bárhol máshol. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed? Itt vagyunk most a rodeón, és már folyik az esemény, folyik a rodeo. Most pedig elmondom így, mert nagyon nagy volt a háttérzaj. Ugye a kék-piros ruhás emberek az arénában, ők a rodeo bohócok, vagy más néven védők. Ők nagyon fontos szerepet játszanak egy bika rodeón. Ők felelősek a rodeósoknak a testi épségért. Ugye azt tudni kell, hogy általában 8 másodpercig kell egy kézzel fogva a bika hátán ülni, ami mondjuk ki egy rohadt nehéz feladat, és amikor leesik a rodeós a bika hátáról, hiszen a bika ugye folyamatosan ugrál és lelúgja magáról a rodeóst, akkor ezek a védők vagy bohócok terelik el a bika figyelmét, hogy még véletlenül se legyen a rodeósnak a megvadult bikától baja. Ugye ezek a rodeo bohócok terelik ki a pályáról a bikát, de ugye ez nem mindig olyan egyszerű feladat, ekkor jön képbe a lóháton ülő káboly, aki a lasszót pörgetve a kötélhurkot a bika fején át a nyakára köti, és így vezeti ki az arénából. A legolcsóbb jeggyel ugye te választod ki, hogy hova szeretnél ülni. Viszed magaddal a kis sörödet, a kis szendvicsedet vagy hamburgeredet. Kivétel ott középen, mert ugye ott a szponzorok ülnek. Ezen kívül oda ülsz, ahová csak szeretnél. Mi erre a rodeóra amúgy $25 per főt fizettünk, plusz egyszeri parkolást kellett fizetni a behajtáskor, ami $10 volt, és jótékony célra megy. Ugye milyen jó helyen ülünk? És mivel ez családbarát bika rodeo, ezért gyerekműsor van a félidőben, és 15 gyereket lehívtak, szabadon lehetett jelentkezni, és meg kell lovagolniuk egy birkát. Az nyer, aki a legtovább a hátán tud maradni. Eddig egy kisgyerek tudta megülni 8 másodpercig a birkát, mindenki első, második vagy harmadik másodpercen elbukott. Srácok, vége van a bika rodeónak, 7 órakor kezdődött, most 10 óra van, elindulunk most már haza, egy picit a tömeg előtt, még egy-ketten fellépnek, de nagyon sokan vagyunk, úgyhogy nem szeretnénk megvárni, hogy a dugóba és az araszolásba kelljen hazamennünk. Körülbelül 1 órára lakunk, úgyhogy most indulunk haza. Több államnak a versenyzője vett részt ezen a bika rodeón, és itt most választották ki azt, hogy a márciusi bajnokságon ki képviseli az adott államot. A parkoló szó szerint tele van, nézzétek csak meg,
itt van készenlétben a mentő és a rendőrök is, hogy felügyeljék a rendet, és hogyha valaki megsérülne, rögtön el tudják látni. Voltak durva jelenetek is, ezért is van itt a mentő, mert a bika, ahogy ledobja az embert a hátáról, olykor ráléphet a lábadra, a hátadra, vagy úgy megrúghat, hogy megsérülsz, ezért van itt a mentő. Sziasztok srácok, ma egy felejthetetlen élményben lesz részünk, még hozzá abban, hogy egy ilyen airboattal elmegyünk aligátornestre, hogyha érdekel titeket, hogy ez milyen, akkor tartsatok velünk ma is. Na, nem ilyen lélekvesztővel fogunk menni, mint ez az kis együléses valami, hanem többen fogunk rajta ülni, ezt majd meg fogjátok látni, hogy néz ki, és ez azért praktikus itt a lábvilágon, hiszen nem a vízben van a légcsavarja, hanem itt fölül, és egy lapáttal, karok segítségével lehet irányítani, így a sekélyebb vizekben is nyugodtan és könnyedén lehet közlekedni. Tegnap már megvettük a jegyet, és most megyünk bejelentkezni. De nézzetek srácok, itt a baby aligátor, nagyon hideg a teste, nézzétek meg, hogy néz ki. Kezdődjön a ride! Hogyha ti is szeretnétek menni airboatozni itt Floridában, akkor érdemes online megvenni a jegyet. Rengeteg airboat túra van itt a környéken, csak beírjátok a Google-ba, hogy airboat, és kidobja. És érdemes nézni az értékeléseket is, mert mi, amit néztünk először, annak nagyon kevés értékelése volt, és hát ott nem is voltak olyan kedvesek, viszont ez a hely, ahol most itt vagyunk, ők nagyon kedvesek, és rengeteg értékelésük volt, vagy 1600 és jóra is értékelték a helyet. $50 kerül általában per fő, alá kell írnod egy papírt, hogy ha vízbe esel, meg mit tudom én, ilyen, tudjátok, ez a kötelező, és akkor utána felpattanhattok ide, és mehettek. Úgy látom, hogy 6-an fogunk menni, plusz a vezetőnk. Az, hogy ilyen airboattal mehettek, ugye a mocsarak teszik lehetővé, a szubtrópusi éghajlat miatt rengeteget esik az eső, és emiatt egy természetes csatorna alakul ki, és fennmarad a víz a felszínen, és így tudjátok megnézni az állatokat. Nézzétek csak, meg most jönnek vissza, így fogunk majd mi is megérkezni. Jó sokan vannak ezen, több a férőhely, és akkor ott középen hátul a zászló előtt ül a hajós kapitány, aki vezeti az airboatot, és látod? Ilyen kart húzogat, és azzal irányítja a hajót. A másik helyen, ahol még megérdeklődtük ezt az egészet, ugye telefonon, ott azt mondták, hogy vége van a napnak, de ha akarjuk és kifizetjük mind a 8 férőhelyet, akkor nagyon szívesen kimegy velünk a csatornára, visz minket egy 3-4 órás körre. Felkészültünk, ugye mindenképpen, ha ti is itt vagytok a főszezonban, akkor egy kis kabátot vagy melegebb pulóvert hozzatok magatokkal, hiszen a szél fújhat, és akkor most elfoglaljuk a helyünket, és megyünk egy kört a csatornarendszeren. Nagyon jó helyünk van, itt ülünk elől, és kevesen is vagyunk, mert összesen 6-an vagyunk a sofőrünkkel, a vezetőnkkel. Megyünk! Ez egy fiú madár, gyönyörű szép színe van, nézzétek meg! Mind off track and lead you on. And though I wonder
Reméljük, hogy ti is élveztétek ezt velünk, majd ide a videó alá be fogjuk tenni a linket, hogy mi hol voltunk airboatozni. És itt rengeteg lehetőség van még a kikapcsolódásra, mert vannak itt játékok, van itt egy kis büfé, ahol lehet mac and cheese tenni, meg elvileg itt a közelben még az aligátor húsit is ki lehet próbálni, de ez még nem minden, mert egy ilyen 4 kerekű sárjáró szörnnyel is el lehet indulni a vadonba, felfedezni, csak úgy látom, hogy itt a ruha nem marad szárazon és sármentesen. Na? Akarod a babygátort a kezedbe fogni? Gyere szépen! Akarom. Gyere, gyere! Gyere! Én nem akarom. Gyere! Tamás! Gyere! Nem. Ne szórakozz! Finom kis hideg hasát. One right here, and then one hand right here. You kind of want to hold this part of it just in case he pees or anything, he won't pee on you. They will live with us forever because they're handheld, hand-fed. He's about 2.5, 3 years old, and he does have an extra eyelid here that you can see goes over. Wow. And that's when they go underwater, that eyelid comes over so they can see things in the water. His ears are located right here behind his head. And these right here are actually little like receptors. So if you were to throw a rock in the water and it made a splash, or if you're splashing in the water, they can tell where you are in the water by the vibrations that they pick up on this. They will lose their stripes when they get a little bigger and look more like a rubber tire. Probably around 6 foot they usually start to lose them. And this is the part you eat in a restaurant. Megint itt van a kezemben. Nézzétek meg, milyen aranyos. And there is hand sanitizer inside the store and out there on the patio. Please make sure you get some because they are fed chicken sometimes and that carries salmonella, which they also swim in that water. Na, milyen volt tartani? Olyan furcsa volt, egy kicsit hűvös volt a teste, és én is meg voltam illetődve, meg ő is. Sajnáltam azért őt, mert össze volt gumizva neki a szája, így nem is tud megharapni, hogy ne tudjon minket megharapni, szóval igen, kicsit sajnáltam szegényt. Itt vannak a rokonok. Oj, oda néz! Ilyet láttunk Texasba. Jaj, de hosszú szarvad van. Hát szia! Te vagy a szamár! Szia! Szia! Ez elzavarta. Látod, hogy rúgdasod? Nézd, milyen szarva van szegénynek. Belenőtt a fejébe. Szamár, ez rúgdos. Ez zavarta el minket. Te szamár! Hasonlóakat láttunk. Fél a szamártól, én nem tudom. Vidd már innen ezt a szamarat. Hát rugdossa a szegény kisállatokat. Én a kis izét akarom, a tehenecskét, meg a bikát, és a szamár állandóan jön. Na, gyere! Nézzétek meg, milyen szarva van, itt a kis bocis, és akkor jön a vérszamár, és ő fél tőle, az ilyen nagy szarvával. Most pedig bemegyünk ide, ahol van egy élő aligátor, aki nagy. Ilyen, hája. Milyen kis aranyos, nézd meg! Olyan kis aranyosan leharapja az ujjamat, biztosan. Szép. Itt van, gyere fű, oda néz. Azt a... Jój! Júj! Az igen! Az ujjamat akarta bekapni a kis... Csalódott, hogy nem az ujjacskámból kapott 1-2 percet. De hallom, mondtam neked, hogy vigyázz meg. Az ennek majdnem így. nagy szája Addig van. nem akarta a fűszálat, ő az ujjamat akarta. De most ott mászik a fűszál. Most nézd meg, itt a fűszál a kezébe van, és csalódott, úgyhogy A fűvezik. szájába. Nem a kezébe. Akkor a szájába van olyan szájában van, így foga. Nézd, Tomi, te is így szoktál kádfürdőt venni. Először csak a fenekedet, utána meg belefekszel. Te meg ezért fogsz majd kapni. Na jó van, én be is fejeztem, elköszönök. American Alligator. Azért ilyennel nem biztos, hogy egy ilyen amerikai aligátorral akartam volna most a túra során találkozni, mert Volt ilyen is a vízben. biztos. Csak hát ketté harapta volna a hajót. Dale. Hello, Dale. Az aligátorok a végtelenségig tudnak nőni, ezért van az, hogy akár a 10 lábat is elérhetik,
És a fő különbség az aligátor meg a krokodil között az, hogy az aligátornak a bőre fekete, a krokodilnak zöld, a krokodilnak hosszú széles a feje, az aligátornak tömzsibb a feje és lapos. Hát megérkeztünk Punta Gordára. Na, itt még nem jártunk, úgyhogy kíváncsiak voltunk, hogy hogy néz ki ez a kisváros. Ez is híres a strandokról, meg hogy szép rend van itt. És a vízen láttunk 2 tiki csónakot, nem tudom, hogy mennyibe kerül, majd megnézzük, és akkor elmondjuk nektek. Illetve rengeteg ilyen óceánon átívelő híd van, ilyen hosszú, és majd utunk során fogunk nektek egy nagyon hosszút mutatni, tartsatok velünk később is. Milyen szép házak vannak itt a Peace Rivernek a partján. Ugye Punta Gorda az a Peace River partján fekszik. Itt ömlik bele az óceánba ez a folyó. Itt végig ilyen gyönyörű házak vannak, és most pedig megyünk a Sunset Beach Clubhoz át, oda a mólóra. Ez pedig itt már a Fisherman's Village, ide igyekeztünk, és itt van egy jó kis bár, amit meg akarunk nézni. Ez egy népszerű hely, ami tele van üzletekkel, meg éttermekkel, nézzük meg. Ide jöttünk, ez az a tiki bár, nézzük meg, hogy mit mérnek itt mennyiért. És most pedig fogunk egy Voodoo Hurricane vödrös koktélt inni, lássuk, hogy hogy néz ki. Megvan a vödrös anyag, egy nagy 1 literes koktélt kértünk, ezt fogjuk itt elszűrcsölni ketten természetesen, és nézzétek meg, hogy milyen jó, hogy mindenki élvezi az életet, gyönyörű szép idő van a vízen, hajóznak az emberek, úgyhogy ez itt Florida. I wanna lay beneath the stars with you in the back of my truck. Már nézzük, holnap utánra a szállást, de ez majd csak a következő részben fog kiderülni, hogy hova nézzük és hova fogunk innen elindulni, igaz? Majd meglátjátok. Biztos, hogy élvezni fogjátok ti is. Foglaljam akkor le, vagy mi legyen? Akarsz menni? Nem akarsz? Igen? Jó, van, akkor egyefene. Haladjunk. Most pedig elsétálunk a móló végéig, rengeteg üzletet láttunk már, és most pedig itt vannak ezek a nagy jachtok. Nézzétek meg, hogy milyen jól néz ki. Már kezd lemenni a nap, de még mindig nagyon jó az idő. Itt a kapitány asztala, nézd. Igen, ez is egy étterem. Hú, de jó, finom, ilyen grillezett tengeri herkentyű illatot érzek. Nagyon finom illat van, de az egész mólon végig nagyon finom illat van, és úgy látom, hogy bent vannak még játékgépek is, meg biliárd. Tényleg van biliárd. Akarom mondani, hogy biliárd. Egy jó kis pub. Tök jó. Nézzétek ezt meg, ezt a Challengert, ezt tökre tetszik. Nekem legalábbis. És fú, marha jól néz ki. Múltkor beszélgettünk a trákkokról, hogy trákból miért választanánk, azt már tudjátok. De ha személyautóról van szó, akkor én ezt választanám. Kik jöttek ide elköszönni az út szélére? Hát ők! Milyen aranyosak, és nézzétek, ott van még 2 sas is. Gyönyörűek ezek a madarak. Kicsit most meg vannak illetődve. A mai napon elhagytuk Sarasotát és környékét, elindulunk egy kicsit másféle világba, ami nagyon érdekes lesz. Nem árulom még el, hogy hova, de majd a következő részben meg fogjátok látni. És útközben megálltunk egy ilyen Dunkin Donutsba. Azt mondták a barátaink, hogy próbáljuk ki itt a kávét, mert itt nagyon finom. Eddig, ahol ők ittak, azok közül ez volt a legjobb.
és tényleg nagyon finom, úgyhogy én is tudom nektek ezt tovább ajánlani, próbáljátok ki. És ahogy eljöttünk, ezt elfelejtettem mondani, még az idő is szomorú volt, eddig viszonylag jó időnk volt, sütött a nap, most meg esett az eső. Annyit elárulok, hogy az irányt azt észak felé vettük, és tök jó, hogy itt mindenhol, minden parkolóba be tudsz menni WC-re, nem kell érte fizetni. Vannak olyan részek, ahol éttermek vannak még pluszba, benzinkút, szóval van pihenésre lehetőséged útközben. Nem sokára most már viszont el fogjuk hagyni Florida államot, és egy új állam fog következni, de azt majd később. A táj meg az időjárás az állandóan változik. Most például ide telepítettek pálmafákat, de ez eddig nem volt végig, ahogy jöttünk, fenyvesek voltak, és kaptunk még egy viharriasztást is, úgyhogy valószínűleg még vihar is lesz útközben, de hát ezt is majd meglátjuk. Készen állsz, indulhatunk? Most nagy evésekbe vagyunk, mert készítettünk az útra sonkás, meg avokádós szendvicset. Ciabatta, salátalevél, van benne egy pici avokádó, cheddar sajt, és ez a sonka, az a nagyon finom sonka. Another sunrise by the roadside. Oh, it's an old and worn and stain. Won't come out no matter how hard I try. And as the sun is coming up, I hear the sound of the waking city. I'll hitch a ride at the next truck stop. If someone will show a stray dog some pity. Átértünk ide Alabamába, de ez még nem a végcélunk, indulunk még tovább, és egy kicsit lehűlt most az idő, de viszont holnap jobb idő lesz ennél a 15 foknál. Be still, my vagabond heart. You don't have to go. The end was there. Már a negyedik ilyen víz fölötti hosszú hídon megyünk át. Itt van balra az Alabama csatahajó. Ugye jelenleg Alabama államban vagyunk, ezen belül is Mobile városán haladunk keresztül a 10-es autópályán, de ez még mindig nem a végállomásunk. Again, the open road lies before me. That old itch was starting to burn. It's the simple. Félre kellett állnunk, mert akkora vihar volt az előbb, csak a nagy trákok mennek. Behind the next turn. It won't be still, my vagabond heart. It's here in the calling road. So be still, my vagabond heart. You don't have to go. A viharos utunk után megérkeztünk ide a hotelszobába, de hogy melyik városba, azt még mindig nem mondjuk el, majd a következő részben fog kiderülni. Itt vagyunk a belvárosban, egy nagyon jó helyen, úgyhogy leparkoltuk az autót, és majd innen fogjuk körbejárni a várost. De mielőtt elköszönünk, megmutatjuk a hotelszobát, szeretnéd te prezentálni? Nem, én most játszadozok. Van 2 ágyunk, itt te alszol, nem, itt én alszok, itt pedig te alszol. Hogyha jön a betörő, akkor rögtön rá tud vetni magad. Van egy széfünk, az is nagyon fontos, soha nem használjuk, de legyen. És azért választottuk itt ezt a hotelt, mert nemrég volt felújítva, és itt Amerikában az fontos, hogy olyat válasszunk, ami
új. Szép tisztaságban, és azt se felejtsük el, hogy itt Amerikában mondjuk egy 3 csillagos hotel az otthon egy 1 csillagosnak felel meg, egy 4 csillagos meg sokszor egy 2 vagy 3 csillagosnak, úgyhogy ez alapján kell választani. Ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, kolompoljatok, hogy értesítést kapjatok, írjatok nekünk kommentet, ha észrevételetek van, vagy bármi kérdésetek. Találkozunk a következő részben. Sziasztok!